Na, van egy olyan érdekes jelenség, hogyha benne áll az autó a garázsba, akkor sokkal erősebben csinálja, amikor kint hagyom éjszaka az udvaron, és elindítom, akkor sokkal később jön elő a probléma. Most például elmentem egy 5-10 perces körre, és utána jött elő ez a csettegés. Még az is érdekesség, hogy hideg indítás követően, amikor és amíg halkan jár a motor, a turbó sokkal hangosabban dolgozik, és amikor elkezd csettegni, akkor a turbó is elhalkul. Mint hogyha az elején sokkal több levegőt fújna a motorba. Nekem is megfordult a fejembe, hogy lehet, hogy a porlasztókkal van a baj. El is vittem egy Bosch szervizbe, ahol megnézték, hogy mennyi a korrekció, és a 2-es, 3-as, 4-es hengernél nagyon nagy az eltérés. Ezek voltak az eredmények. Ezt követően kiszedték a porlasztókat, elküldték egy bevizsgálásra, és igazából ezt a jegyzőkönyvet kaptam, nem tudom, hogy azt mondták, hogy rendben vannak a porlasztók. Aztán felkódolták az ECU-ba, de hát az elején egy picit jobb volt, de ez a hol jó, hol nem jó ugyanúgy van most is.